Racsog a finom ebédke, kint esik az eső, úgyhogy úgy gondoltam, ez egy remek alkalom arra, hogy körbevezesselek titeket a lakóautóvá avanzsált furgonomban. Isten hozott nálam! Sziasztok, Eszti vagyok. Egyedül utazok már lassan egy éve, az elmúlt több mint fél évet pedig Új-Zélandon töltöttem, és az idő egy jelentős részét ebben a kényelmes kis lakóautóban. Az előző videóimban részletesen beszámoltam az elmúlt hónapokról, amikből megtudhatjátok, hogy a kocsimon kívül hol laktam még, amióta megérkeztem az országba. Most éppen a déli szigeten tartózkodok, méghozzá az ország legmagasabb hegye, a 3724 méter magas Mount Cook, vagy maori néven Aoraki közelében, amit jó időben egyébként ott lehet látni a távolban. Majd teszek be a videóba képeket arról, hogy milyen a kilátás jó időben, és hogyan is néz ki ez a hegy. Itt most éppen január eleje van, tehát elvileg nyár. Új-Zélandon azonban az idő eléggé változékony. Az elmúlt napokban nagyon szép, meleg, napsütéses időnk volt, most azonban ilyen esős, kissé hűvös az idő. Egyébként azt mondják, hogy a felmelegedés hatására az évszakok kitolódnak, és itt Új-Zélandon a nyár inkább január végén kezdődik. Egy levendula farmon kezdtem el dolgozni, ami az itt található Pukaki nevű gleccsertó mellett fekszik. Ez a Pukaki tó. Így most talán látjátok, de majd teszek be erről is képeket, hogy hogyan néz ki jó időben. Gyönyörű türkiszkék színe van, mint a gleccsertavaknak általában. Szóval a levendula farm személyzeti szállása tele van, ezért itt a tó mellett a Levendula Farmtól egy 5-10 perces autóútra fekvő Freedom Campingben lakom, mint egy hippi. A Freedom Camping ugyanis egy olyan kijelölt területet jelent Új-Zélandon, ahol gyakorlatilag nincsen semmi, maximum egy pottyantós WC, és akkor tudja itt tölteni az éjszakát az ember, hogyha olyan autóban alszik, ami gyakorlatilag mindennel felszerelt, van benne WC, kis mini konyha víztartályokkal, tehát gyakorlatilag nincsen semmire szüksége az autón kívül, minden megvan az autóban. Én ezt a kempinget itt nagyon szeretem, főleg a kilátás miatt, ami most nincsen, de egyébként ez egy viszonylag nagy kemping, jó sok autó elfér itt, és vannak pottyantós WC-k, WC papír is, zuhanyzó viszont nincsen, úgyhogy én a tóban szoktam fürdeni, hogyha jó idő van. Ezt ma most ki fogom hagyni. A Levendula Farmon még körülbelül egy hétig fogok dolgozni, utána pedig a hátralévő körülbelül 2,5 hónapban a déli szigetet fogom bejárni a lakóautómmal, és arról is videót fogok készíteni, úgyhogy ha nem szeretnétek lemaradni a gyönyörű tájakról és kalandokról, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm szépen! Na, én közben megebédeltem és el is mosogattam, úgyhogy indulhat a lakásbemutató. Kezdeném a konyhával. Ez itt a tűzhely. Gázzal működik, és az autóval együtt érkezett, mármint már benne volt az autóban, amikor megvettem, és nagyon jó, mert egy ilyen csúszásgátló valamin fekszik, úgyhogy nem szokott a kanyarokban izegni, mozogni. A bútor egyébként már így be volt építve, én nem alakítgattam rajta semmit. Nagyon jó ilyen kis kivimadár dekorációk díszítik, nekem nagyon tetszik. Szóval itt található egy ilyen kis konyhai polc, fűszerekkel, meg mindenféle konyhai kellékekkel, illetve ez a fürdőszobapolcom, és itt van a mosogatószer, itt felül itt ilyen mindenféle random dolog van, ami néha kell, néha nem. Itt van a Levendula Farmon szedett kis levendula csokor, hogy illatos legyen az autóban. Itt éppen csöpögnek az edények, amiket elmosogattam. Itt is vannak ilyen fűszerek, meg mindenféle konyhai cuccok, törlőkendő, stb. Ez itt a mosogató. Így jön belőle a víz, ami itt helyezkedik el alul. Itt van 2 tartály. Ez a tiszta vizes tartály, az pedig a szürke víz tartály, amiben a használt víz folyik bele. Itt van 2 ilyen ivóvízzel teli tartályszerűségem, ilyen 5 literes palack. Ez itt a hűtő, amit nemrég vettem, ebben az autóban egy nagyobb hűtő volt, amikor megvettem a kocsit, de az ilyen magas volt, és nagyon nagy macera volt mindig kihúzni, meg kivenni belőle, kibetenni a dolgokat. A zsinórja is, ahogy be volt dugva a pót aksiba, azt is majd mindjárt mutatom. Szóval a zsinór is így meg volt törve, és akkor úgy döntöttem, hogy nekem ekkora hűtőre úgy sincs szükségem, és inkább egy könnyebben kezelhető, kisebb hűtőt vettem, ami viszont
hát így csúszkálni szokott a kanyarokban, vagyis így ki szokta lökni ezt az ajtót. Úgyhogy gondolkoztam, hogy mert hogy ez az ajtó, ez ilyen mágneses, és akkor arra gondoltam, hogy vagy felszerelek még egy mágnest ide alulra, hogy jobban, vagy egy erősebb mágnest, hogy a hűtő ne tudja kilökni, vagy valószínűleg azt fogom először megpróbálni, hogy egy ilyen, ugyanilyen csúszás, gátló valamit fogok a hűtő alá tenni. Most éppen egyébként átmenetileg úgy stabilizáltam a helyzetet, hogy a hűtő hátulsó részén van valami lyuk, magában így a hűtő, hát ebben az anyagban alul, és az pont így ráakadt egyszer véletlenül egy szögre, ami ott hátul van a kocsiban, és akkor gondoltam, hogy ez így egy ideig stabilizálni fogja itt a hűtőt, vagy stabilan tartja itt rajta, ezt mindjárt így kihúzom. Szóval ebben a dobozban, hát ilyen mindenféle van, leginkább a kuka van itt, igen, a kuka, meg hát ilyen random dolgok, WC papír, meg ez egy ilyen pirítós lehet vele készíteni, ezt kaptam valakitől. Egyszer-kétszer használtam, egyébként egészen jól megpirítja a kenyeret. Ja, igen, és nem csak a hűtő szokott mozgolódni a kanyarokban, hanem az a doboz is, ezért tettem ide ezt a kis ilyen falemezt, ez így rögzíti a helyzetet. Akkor itt alul vannak még ilyen tárolórekeszek, ebben a dobozban mindenféle reggelihez való kaja van, meg magok, nasi, stb. Akkor itt szoktam tartani edényeket, akkor ebben a dobozban tartok néhány zöldséget és gyümölcsöt, amit nem kell a hűtőbe tenni. Akkor itt mögötte még van egy ilyen kemping főzőkészlet, ami ilyen alumínium. Ez egyébként azért alkalmas kempinges főzőcskézésre, mert nagyon gyorsan felmelegszik. Akkor itt még ezt megmutatom nektek, itt van a gázpalack, ez, hát már elfelejtettem, hogy hány liter, egyszer meg kellett töltenem egy benzinkúton, de egyébként azóta egészen jól bírja. Akkor van ez a nagyon menő kis ilyen felnyitható, hát egy ilyen asztallap voltak éppen, amit nyilván, hogyha kinyitom a kocsinak az oldalajtaját, akkor ezt így fel lehet csapni, és akkor lehet rajta így eszegetni, meg zöldséget vágni, meg ilyenek. Mivel ez az autó self-contained, azaz önállátó lakóautó, van benne WC is, még hozzá itt alul, ez a legújabb szabályoknak megfelelően rögzítve van, tehát hiába van ráírva, hogy pool, ezt már nem lehet kihúzni, és hát amint látjátok, ez az ágyam alatt található, ugyanis máshová nem nagyon fért el. Nyilván hozzá lehet férni, hogyha az ember felhajtja itt majd ezekről is mutatok képet, a tárolórekeszeknek a tetejét, illetve azokat a falemezeket, ami voltak éppen az ágyam. Viszont ez eléggé nagy macera, én még soha nem használtam a WC-t, nem is tervezem, ezért mindig olyan kempinghelyeket keresek, ahol legalább sétatávolságra van WC. Na és akkor mutatom a hálószobámat. Szóval ez itt az ágyam, ezek a falemezek itt voltak éppen az ágykeret, vagy hát az ágynak az alja, amin fekszem, és ezeket itt oldalt fel lehet hajtani, és akkor így két oldalt végig ilyen tárolórekeszek vannak az ágyam alatt, illetve ezeket a középső lemezeket, ezeket el lehet távolítani, és akkor ki lehet alakítani egy asztalt, van hozzá egy ilyen kis láb, amire az asztalt így rá lehet tenni, és akkor lehet így az autóban ebédelni, meg üldögélni, meg kártyázni, meg akármi. Én, mivel egyedül vagyok, ezért ezt soha nem szoktam átalakítani a lakóteremet, hanem ez mindig így szokott lenni. Már csak azért is, mert ugyan vannak ezek a szivacsok, az első számú matrac, ugyanis én ezt nem tartottam elég kényelmesnek, és vettem egy második matracot, pontosabban ez egy ilyen memóriahabos, szerintem tök jó kis matractető, nem is tudom mi ez magyarul. Közben megnéztem, és matracfeltét, vagy derékaj, vagy nem, nevezzük most matracfeltétnek. Szóval ez queen size, vagyis dupla, tehát elfoglalja az egész ágyamat, és nagyon körülményes lenne összehajtogatni, meg nem is tudom, hogy hová tudnám tenni, hogyha átalakítanám ezt a lakóteret, úgyhogy ezért ezt így szoktam hagyni. Ez mindig így van. Amint látjátok, eléggé nagy a kupi, én ezen a szabad területen szoktam aludni, itt ezen a részen pedig itt alszik a szörfdeszkám, amit most nem használok, hiszen a sziget belsejében vagyok, ahol nem lehet szörfözni, és
Hát ezen most mindenféle dolgok vannak rajta, ilyen ruhák, meg, ne is nézzétek, nem is mutatom inkább. Ruhák vannak rajta, meg a hátizsákom, meg egy-két random dolog, ami úgy néha szokott kelleni. Szóval én eléggé fázós vagyok, és ezért nagyon sok mindennel felszereltem magamat éjszakára, hogy ne fázzak. Amikor megvettem az autót, akkor nem járt hozzá semmilyen takaró, de én vettem egy ilyen nagyon jó kis ilyen, hát ez egy ilyen pamut pléd, vagy takaró voltak éppen. Ez az első számú takarom. Akkor van egy kettes számú takaró, amit nem vettem, hanem kaptam. Ez egy ilyen nagyon jó kis meleg, pihepuha, hatalmas takaró. Ezt is így duplán szoktam hajtani. Illetve, amit még vettem Facebook Marketplace-en, ez a jó kis, ez egy téli dunyha, ami nem vegán, mert állattollal van megtöltve, de mivel használtam, vettem Facebook Marketplace-en, ezért nem számít. Nagyon jó meleg. Így ez a 3 réteg, ez általában elég szokott lenni még nekem is. Hogyha nagyon hideg van, akkor még azt szoktam csinálni, hogy belebújjak ebbe ez egy ilyen hálózsákbélés, ami így néhány fokkal melegebben tart, meg jó az anyaga, és az autóhoz még járt egy hálózsák is. Hát ebben nem szoktam belebújni, mert az azért nem olyan kényelmes, mint csak úgy szabadon a takarók alatt aludni, de ezt még így legfelülre szoktam teríteni, hogy jól szigeteljen. Egyébként az autó szigetelt, elvileg, tehát nem szoktam fagyoskodni, hogyha nagyon-nagyon hideg van és van rá így lehetőségem, akkor még ezt a hot water bottle-t, ezt a melegvizes palackot használtam néha, ilyen nagyon jó kis hosszú, úgyhogy így magamhoz tudom ölelni éjszaka, de erre tényleg csak egyszer-kétszer volt példa, hogy használni kellett, vagy használni akartam. Na, azt hiszem, majdnem mindent megmutattam. Még lehet, hogy mutatok így az alsó tárolórekeszekről képeket, hogyha tudok. Egyébként itt így az ágyam alatt 2 oldalt, mint már említettem, itt lehet tárolni dolgokat. Ott vannak még ruháim, meg a nagyobb hátizsákom, meg még csomó kaja, mindenféle extra dolog, amire úgy napi szinten nincsen szükségem. Itt van még ez a háló, amit szintén én vettem az autóba. Ez, hát igazából olyan gyakran nem szoktam rátenni semmit, inkább ilyen 1-2 ruhadarab volt, amire aznap, vagy így másnap szükségem van, vagy a nedves fürdőruha, vagy valami, amit éppen mondjuk szeretném, hogy száradjon, de nem tudom kitenni, száradni. Aztán itt vannak még ezek a... ja, igen, a lámpákról akartam még beszélni, szóval az autóban fel van szerelve 2 lámpa, ez a konyhai lámpa, illetve itt fent is van egy lámpa. Ezeket azonban nem szoktam használni, mert nekem túl erős a fénye, viszont vettem ilyen hangulatvilágítást, na meg is mutatom, ami egy távkapcsolóval működik, úgyhogy az ágyamból fekve is ki be tudom kapcsolgatni, és nagyon jó meleg fénye van. Amit még nagyon szeretek az autóban, azok az elsötétített ablaküvegek. Itt pont lehet is látni, hogy egy kicsit már így kezd lejönni ez a sötétítő filmréteg, és tök jó, mert így nem látnak be, csak éjszaka, hogyha kincsötét van, és bent fel van kapcsolva a világítás. De vannak ezen kívül még függönyök is, amik egyrészt segítenek bent tartani a hőt, másrészt nyilván éjszaka elhúzom, hogy ne világítsanak be a kinti fények, meg ne lássanak be. Még megmutatom, hogy mi van itt elől, vagyis megpróbálom. Kint esik az eső, és lusta vagyok kimenni, de szóval ez itt az utastér, ez a háttámla, ez felhajtható, úgyhogy 3-an férnek el elől, és egyébként meg itt van ilyen pohártartó, amint látjátok, ugye jobb oldalt van a kormány, a hűtő pedig elől van bedugva a szivargyújtóba. Ja, igen, és amint látjátok, ugye automata váltós a kocsi. Itt hátul, itt vannak még ilyen szuper random dolgok, szóval ez itt egy kempingszék, ebből 2 van, ez egy kempingasztal, és akkor ezt hát nagyon ritkán ki szoktam venni. Egyszer-kétszer fordult eddig csak elő. A kempingszéket azt úgy önmagában gyakrabban szoktam használni. Itt van egy gördeszka, amit kaptam valakitől, és itt hátul van még, ebben hólánc van, ezt soha nem használtam, fogalmam sincs, hogy hogyan kell föltenni, de van, hogyha esetleg szükség lenne rá, illetve még itt alul, hát itt valahol a gördeszka alatt van egy kettlebell is.
hogy utazás közben is fit maradjak, tudjátok, illetve a szörfdeszka alatt itt van egy jogamatrac, meg itt van a wetsuitom is, de egyébként azt hiszem, hogy ennyi. Azt hiszem, hogy mindent bemutattam. Remélem tetszett a kis otthonom, és kedvet kaptatok a lakóautózáshoz. Ha bármi kérdésetek van, akkor nyugodtan írjatok kommentet. Ha tetszett a videó, akkor mindenféleképpen lájkoljátok be, illetve ha még nem tettétek meg, akkor iratkozzatok fel a csatornára a feliratkozás vagy subscribe gombra kattintva. Nekem hatalmas segítség. Ezer hála és köszönet minden egyes feliratkozónak, tényleg köszönöm mindenkinek, aki feliratkozik. Ezen kívül, hogyha pont március végén érkeznétek Új-Zélandra, és szeretnétek pont ezzel az autóval bejárni az országot, én akkor tájt fogom eladni az autót, és ha szeretnétek megvenni, akkor írjatok rám. Várlak titeket a következő videóban, szép napot mindenkinek, sziasztok!